Párommal szépen romantikusan így megyünk kacsát etetni a Feneketlentóhoz, egyből egy tábla, ne etesd a kacsát kenyérre. Mondom, még jó, hogy bagettet hoztunk, alatt a felirat, mert megölöd vele. Na nézem, nagyon romantikus ez a randi, akkor úgy majd az 50 éves aranylakodalmunkon kérdik a unokáink, hogy és mégis hogy sikerült annyi éven keresztül életbe tartani a szerelmetek lángját? Kacsákat gyilkoltunk. Úgyhogy ott álltunk, párom, én, jön a kacsa, néz ránk, látszik rajta, hogy nem olvasta a táblát, és akkor néz bennünket, hogy én vagyok a kacsa, te az ember, nálad a kaján, mit baszakodsz? És akkor megérkezik 7 másik kacsa, ezek ilyen erősebbek, izmosak, kigyúrtak így, éles csőrrel jöttek, párom elkezd magyarázkodni, hogy rossz a kenyér. Mondom, hogy lenne rossz? 680 forintot fizettünk érte. Próbálok segíteni neki, hogy káros az egészségetekre, és látom a kacsa szemébe, hogy nem cigit kértem, bazd meg. És akkor elkezdenek támadni a kacsák, rájövök, hogy azok olvasták a táblát, de leszarják, és az egyik elkapja a cipőfűzőmet, és úgy próbálja megenni a cipőfűzőmet. A párom felugrik a padra, onnan kiabál nekem, hogy nézz a kacsa szemébe, mondom, nem flörtölni jöttem a kacsával. Próbáld megijeszteni, mondom, elvisz a részfaszú bagoly. Tettesd magad halottnak, mondom, az a medvére jó. Úgyhogy védekezésképp így elrúgtam a cipőmet a kacsával együtt, és ahogy így megszégyenülve hátráltam zokniba, láttam a kacsa szemébe, hogy fussá, hamopipőke.